Pillanat, jaj, ezt elmesélem. Remélem ez nincs benne a könyvben. Még nem tudom. De mindjárt hozzáfogok. Hogy amikor én először elmentem a TV2-től, nagyon sok oka volt, de az utolsó csepp a pohárban a következő volt. Akkor én egy esti Broadway című műsort vezettem, hát maguk fiatalok nem emlékeznek rá, egy ilyen 3x3-as kockában ültek celebek, akkor még mindig nem úgy hívtuk őket, és azt kellett eldönteni a játékos, hogy a celeb igazat mond, vagy nem. Egy picit a fele sem igazra hasonlított. Tehát ilyen nagy 3x3-as kockában ültek, és hát én mindig akkor is én írtam a kérdéseket, kivéve a Milliómosnál, ahol nem engedték, hogy a kérdések közelébe kerülnek. És akkor behívott a főszerkesztő, és azt mondta, ez a kérdés nem mehet. A kérdés úgy szólt, hogy mit csinált Van Gogh a levágott fülével? Mindenki tudja, hogy vagy lenyisszantotta. De aztán mi lehet a fülével? Ez volt a kérdés. Hogy? Egy hölgynek ajándékozni. Úgy van. Egy kurvának. Egész pontosan. Azért fontos, nem tudtam elképzelni, hogy mi baja van a kérdéssel a főszerkesztőnek. És ez volt az első, hogy rendben van, nem kurvát fogom mondani, kokottot fogok. Szóval nem ez a baj. Hát mondom, nehogy már ne Van Goghot, mert tudom, hogy az a Van Gogh, ugye hollandul, de hát azért én van, nem ez a baj. Mit gondolnak, mi a baj, mi volt a baj a kérdéssel már 99-ben? Nem. Az a név, hogy Van Gogh, a TV2 nem fog elhangzani. Mert a néző nem tudja, hogy kiről van szó, és átkapcsol. Tehát én szerintem a kérdés jó pofa, de hát egy annyira ismeretlen emberről szól, hogy az nem mehet le. És ez volt 99-ben, na most képzelem, mi történt azóta. Bocsánat, egy idézet ide kívánkozik.